Somos Gyula Karácsonyi Játék című színművéből készült rádiójáték következik. Szeretettel és tisztelettel köszöntjük kedves hallgatóinkat, Önök a Mária Rádiót hallgatják az FM 88,3 MHz-es frekvencián. Közeledik karácsony, Jézus születése, a megváltó megtestesülésének ünnepe. Ezzel kapcsolatban mindenki készül az ünnepre, háziasszonyok sütögetnek, készülnek erre, ajándékokba gondolkodunk, de ez mellett talán ennél még fontosabb dolog, hogy Jézus születését közösen meg tudjuk ünnepelni. Az ünnep nagyon sok részből áll, ugye a következő hetekben advent 4 hete következik, a felkészülés időszaka, mielőtt ugye karácsony jön, és ugye ezen az ünnepen, például itt a Ceglédi plébánián is, és sok helyen ugye karácsonyi misztériumjátékot mutattunk be. A Mária Rádió Ceglédi stúdiója is készül egy ilyennel, egy picit ez más lesz, mint amit már megszoktak, hiszen a mi általunk közvetített misztériumjáték, vagy ahogy az író mondta, karácsonyi játék egy picit más lesz. Ezzel kapcsolatban nagy-nagy tisztelettel köszöntöm itt a stúdióban Somos Gyula festőművészt, a műíróját. Szervusz Gyula! Szervusz Péter! És köszöntöm Obrácz Nagy Ágnest, aki rendezőként fog részt venni ennek a műsornak a rádiósításába. Így jól mondtam, ugye Ági? Igen, köszönjük a meghívást. Gyula, nézzünk vissza az időbe. Tudom, hogy nehéz ezt így már, de mikor merült föl benned egyáltalán a gondolat, hogy egy ilyen misztériumjátékot kell írnod? Jól fogalmaztad, Péter, egy kicsit úgy van ez, hogy kell írnom, bár nagyon nagy örömmel írtam meg. Ez egy megbízásra készült, mégpedig egy házi megbízásra bizonyos szempontból. Dúl Géza volt akkor itt a plébános, mikor a családközösségünkkel beszélgettünk arról, hogy szükség lenne tulajdonképpen egy várospastorációra. És hogy a karácsony az egy nagyon alkalmas időpont erre, hogy ki lehetne menni, ki kéne menni az emberek közé, és meg kéne valahogy mutatni a hitünket, és emellett tulajdonképpen érvelni is kéne. Tehát ez egy nagyon jó gondolat, mert ugye sajnos a katolikus hozzáállásra nem jellemző annyira az, hogy kimegyünk az emberek közé, pedig Jézus ezt kérte tőlünk. Hát igen, ez többször is jelentkezik a Bibliába, hogy nekünk az a feladatunk, hogy a szeretetet, a hitet adjuk tovább. És hát tulajdonképpen a közösségben beszéltük meg arról, hogy hát jó lenne, és akkor én mondtam, hogy hát jó, akkor én írok egy ilyen karácsonyi játékot, misztériumjátékot, ahogy régen a középkorban nevezték, de hát ugye a megbízás lényegéből fakad az, hogy nem egy egyszerű, tehát nem egy gyerekek által előadott kis karácsonyi játékra gondoltam legalábbis én, hanem ami tényleg azokat, akik nem hisznek, akik nem járnak templomba, meg tudja szólítani, vagy el tudja gondolkodtatni a hit igazságairól. Ja, tehát ezért ez egy merőben más pásztorjáték vagy karácsonyi játék, mint amit így karácsonykor a közösség úgymond önmagának előad. Azért nyugtassuk meg a hallgatókat, a történet azért ugyanaz. A történet váza az ugyanaz. Azzal a különbséggel, hogy ebben a színjátékban, ami most ugye rádiójáték formájában fog megvalósulni, tulajdonképpen zajlik egy vita vagy egy beszélgetés egy hívő és egy hitetlen között, ami alatt ugye a hitetlen lassanként, megtér.
Igen. Kezdi elfogadni a hit igazságait, mert mindazok a kétségek, amik benne ezzel kapcsolatban megvannak, vagy amit létrehozott a szekularizált társadalom, az sikerül ugye visszaszorítani a frappáns válaszokkal. Igen, ez egy nagyon érdekes, úgyhogy reméljük is, hogy kedves hallgatók is fogják hallani a következő 4 hétben ennek a feldolgozását. Somos Gyula neve a Ceglédiekben azért biztos, hogy megvan, mint festőművész, hiszen hogyha bemegyünk a Klára kápolnába, akkor ugye Gyula képe díszíti ott a falat. Hogy jött a gondolat, hogy te, aki egy festőművész vagy, megpróbálkozol az irodalom terén is, vagy hogy ilyen színművet írjál? Azon kívül, hogy felkértek. Hát az igazat megvalva, én nagyon régóta írok, vagy ugye kamaszkoromban én nagyon sokat írtam, főleg verseket írtam, de mást is, elsősorban verseket. Tehát, hogy az irodalomhoz mindig is közel álltam, és mindig is, tehát kamaszkorom óta tulajdonképpen műveltem. Aztán később is mondjuk van olyan képem, ahol én magam fogalmaztam meg bizonyos szöveges részeket, amik bizonyos költői vénáról tanúskodnak. Uh-huh. Ja, és lesz egy verses köteted is? Most azt mondtad, csak rosszul hallottam? Nem, ezt rosszul hallottad, verses kötetem az lesz. Lehet, hogy lesz valamikor, de verset már elég régóta nem írok. Tehát akkor elsősorban a festészet az, ami hozzád közel áll, és ez igazából egy pici kitekintés. Igen. Úgy látom, nehéz kérdéseket ezek. Nem, igazában a festészet az a festészetet tulajdonképpen már otthon a szüleimtől magamba szívtam, ugye, mert mindkét felmenőm, ugye édesanyám és édesapám is képzőművészek voltak. Tehát ez egy kicsit magától adódott, hogy tehát én ebbe belenőttem. Uh-huh. De mindig is érdekelt az irodalom is, a filozófia is, a vallás is, a hit is, tehát főleg kamaszkorom óta nem neveltek kereszténynek, tehát hiába. A szüleim azok voltak, de ugye abban az időben ez nem nagyon... Nem volt divat. Nem csak az, hogy nem volt divat, hanem hát az emberek előmenetelét meg egyáltalán ugye az kicsit negatívan befolyásolta, ha ők mondjuk templomba jártak. Igen, tudom, én is jártam akkoriban templomba. Igen. Tehát Gyula megírta ezt a művet, gyakorlatilag egy karácsonyi játék, egy színmű, amiből egy rádiójáték következik, vagy lesz, amelyet Obrácz Nagy Ágnes rendez. Hogy jutottál el, hogy találkoztatok? Mi volt az első... Gyulával? Igen, Gyulával a művel. Úgy, hogy a Gyula ír, én meg olvasok. Ja, de azért ezt nem tudtad úgy olvasgatni bárhol, nem? Tehát ez nem egy olyan... De most azért el kell mondani, hogy a Gyulával mi már dolgozunk egy ideje együtt, mert Gyulának voltak előadásai a könyvtárban, illetőleg kiállításán is működtem én már közre, tehát az ismerettségünk egy kicsit régebbre nyúlik vissza. És az egyik ilyen együttműködésünk kapcsán vetődött fel a gondolat, hogy mi lenne, hogyha ezt az általa korábban megírt munkát, ezt mi rádióra alkalmaznánk. Én irodalommal foglalkozom, hobbi szinten, irodalmárkodom, ha úgy tetszik, de ilyen még nem volt dolgom. És egy kicsit, nem kicsit, nagyon, nagyon idegen volt ez a pálya, meg is ijedtem tőle. Nagyon lelkesen elvállaltam, utána megszembesültem azokkal a nehézségekkel, amik jöttek, de úgy érzem, hogy itt is igaz az, hogy teher alatt nő a pálma, és azt hiszem, hogy mindannyian többek lettünk azáltal, hogy ezt megvalósítottuk. Gyula többször is hangsúlyozta, hogy ez picit más, mint a általános pásztorjáték. Te ezt hogyan látod, hogy ugye nem a technikai részt, hanem magát a szellemiségét, gondolatát, a műnek a felépítését?
Igen, én egy picit máshogy fogok rá válaszolni, mint ahogy te kérdeztél. Na, hogy tessék. általam, vagy nekem miért más? Nekem azért más, nekem az ökumené az a szívügyem. És itt abszolút meg tud valósulni ez a gondolatiság, az együtt gondolkodás, az együtt munkálkodás, hiszen ez ugye tudjuk, hogy katolikus körben mozgunk, viszont mi bejöttünk ide reformátusként. Sőt, vannak olyanok, akik hitetlenként egyelőre, de tényleg egy olyan széles kört tudtunk megszólítani ezzel a munkával, ami szerintem példaértékű. Nekem ezt adta ez elsődlegesen. Akkor beszéljünk néhány technikai részről. Körülbelül, nem kell pontos szám, mennyien vesznek részt ebbe a rádiójátékban? 20 közreműködőnk van, aki felolvas, illetőleg fognak énekelni, lesz kórus benne, aztán a zenei részről még nem is beszéltünk, ami pusztán az instrumentális részeket illeti. Tehát megközelítően egy 25-30 ember az, aki itt együtt munkálkodik a siker érdekében. Azért ez nem semmi. Ez már maga egy fantasztikus dolog, hogy ennyi embert meg tudunk mozgatni egy ilyen gondolat mentén. Biztos érdekes kérdés a korosztály, hiszen itt lesznek pici angyaloktól kezdve, ugye az idősebb Simeonig. Milyen korosztály lesz? És nem konkrét. Simeon a legidősebb, és hanem az Annát játszó Vermesnél Incsike. Remélem, hogy jól mondtam. De igen, tehát, hogy a legfiatalabb, ha jól tippelek, akkor 12 éves, a legidősebb meg már 70 pluszos. Mi egy hölgyről beszélünk, úgyhogy nem mondom meg a pontos kort. Igen, tehát tényleg nagyon széles a paletta. Igen, és mégis összejöttünk erre a témára, erre a gondolatra. Gyula, a belerakott gondolatok, azok honnan jönnek? Gondolom természetesen a Bibliából, de volt-e valami egyéb? Igen, nyilván, tehát elsőlegesen a Bibliából, a szinoptikus evangélistáktól, de ugye jön, én amit felhasználtam, aminek mentén a mai emberrel jól lehet érvelni, az Gerhard Kroll jezsuita atyának van egy könyve, Jézus nyomában címmel. És ő nagyon sok mindent, ugye régészként, meg archeológusként nagyon sok mindent föltárt, és nagyon sok mindenre bizonyítékot talált a Jézus korából. Tehát amivel a szokásos érvekkel szemben igenis nagyon jól lehet érvelni a keresztény tanítás igazsága mellett, és Jézus valóságos megszületése, és isteni volt mellett. Igen, és azt gondolom, hogy akik itt részt vettek ebbe a műnek a színpadra állítása, olyan furcsa, nem? Mert nem színpadra állítjuk, hanem hova állítjuk, Ági? Te vagy a magyar szakos, mikrofon mögé állítjuk, vagy hogy? Hát rádióra alkalmazzuk. Rádióra alkalmazzuk. Számukra biztos, hogy meg lesz az a hit megerősítése, meg mindig eszembe szoktott az jutni, hogyha 2-3-an összejönnek az én nevemben, én ott vagyok köztük, és nagyon örülök és büszke vagyok arra, hogy a Mária Rádióban itt van jelen, ugye maga a szavak mögött maga a hit, és én azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Ha valaki szeretné magát a idézőjelben szövegkönyvet látni, vagy venni, vagy én nem tudom, van-e erre lehetőség, Gyula? Tehát van-e ez kinyomtatva, vásárolható-e, hozzájutható-e, vagy ilyesmi? Igen, tehát hát igenis, meg nem is, mert ugye a rádióban elhangzó szöveg azért némiképp más, mint az eredetileg megírt mű. Ugye, mert kellett néhány részt betoldani, akkor a narrátori szöveget némiképp meg kellett változtatni, hogy rádióra lehessen alkalmazni, de hát a lényege az megvan nyomtatásban. Tehát először jó néhány évvel ezelőtt gondoltam arra, hogy hát miért ne lehetne ezt kiadni. Uh-huh. És akkor egy olyan 100 példányban megjelent, akkor volt, hogy a templomban is volt árusítva,
ez a 100 példány, ez így elfogyott. Nagyon sok mindenkinek adtam ajándékba, tehát hogy igazából nem kereskedelmi forgalomra készült. És most tulajdonképpen tavaly a város segítségével csináltunk egy reprintet, tehát újra 100 példányba újra ki lett nyomtatva. És ez valahol vásárolható? Ez nálam. Nem, csak Somos Gyulánál. Igen. Annyi segítséget tudunk adni, hogyha valaki ezután érdeklődik, az a Mária Rádiót, az 53 367 300-as számot fölhívja, akkor annyiban mi segítünk, hogy összehozzuk Gyulával, és akkor meg tudja kapni ezt a művet. Egy író azért gondolom megír egy művet, van egy elképzelése. Többször is említetted, hogy bizonyos változásokat kellett rajta ejteni, hogy rádiósítható legyen. Hogy éltette ezt meg, mint író? Gyuláról azt kell tudni, hogy ő nagyon szabálykövető, ahogy én megismertem őt, tehát nagyon pontosan szereti betartani a szövegkönyvet, nem tudom. Itt viszont ugye meg kellett változtatni dolgokat. Hogy éli meg egy író ilyenkor, amikor a művét így meg kell változtatni, mert másképpen nem működik? Hát ez egyáltalán nem jelentett problémát, ez csak plusz idő. Plusz idő, ennyi, meg odafigyelés, igen. Meg újra koncentrálás, tehát de hát a cél érdekében természetesen minden, tehát lényegében nem változtatta ez meg a műnek a karakterét, tehát amit én gondoltam, az ugyanúgy, csak rádióra alkalmazottan jelenik meg, tehát. Semmiféle problémát nem jelentett. Jó, már meg is nyugodtam, ezt rögzítettük, azért ezt tudjuk. Részt vettél a felvételeken, tehát hallgattad folyamatosan itt a munkát. Mi a véleményed a szereplőkről, a rendezésről, magáról a dologról? Mondhatsz nem jót is, ha gondolod. Tehát hogy láttad, hogy élted meg a mű megszületését? Hát én nagyon örültem neki egyáltalán, hogy mikor Ágitól megkérdeztem, hogy ezt vállalná ennek az összehozását, a szereplőket megkeresni, mert hogy én igazából nem vagyok annyira, nem vagyok alkalmas erre, tehát hogy akkor én nagyon örültem, és nagyon örülök annak, hogy tényleg ennyire színes a paletta, ennyi ember, és ennyiféle hátterű ember vesz részt benne, és úgy éreztem, hogy mindenki nagyon lelkes és igyekszik, és úgy érzem, hogy jó lett Igen, tehát most szeretném, hogyha... Meg jó lesz. Igen. Na ezt szerettem volna kérni, hogy a hallgatókat mivel biztatnád arra, hogy hallgassák meg a következő 4 hétben ezt a feldolgozást, ezt a rádiójátékot? Na, nehéz feladatot kapott az író, hogy vajon mit mondanál a hallgatóknak, hogy miért hallgassák meg ezt a művet? Hát talán először is azért, mert én úgy gondolom, hogy egy csomó olyasmivel találkozik a hallgató, amivel egyébként nem. Tehát a hitünkkel kapcsolatban, főleg a régészeti és vonatkozásokban, meg ugye Gerhard Krollnak a könyvét nem ismeri mindenki, és ez tulajdonképpen az ő munkáját is népszerűsíti, ami ugye ami pedig Krisztus népszerűsíti, és a hitet. Tehát ezért mindenképpen érdemes meghallgatni. A magam részéről én ezt próbáltam egy szép veretes szöveget írni, aminek időmértéke, ritmusa, rímei vannak, tehát hogy bizonyos költői erényekkel is rendelkezik szerintem a mű. Szerintem jó hallgatni. Meg a Gyula által elmondottakon kívül azért is érdemes, mert fel fogják ismerni azokat a hangokat, akik szerepelnek benne zömében, mert rájön, hogy mellettem ül a templomban, a padban, vagy szoktunk beszélni, jaj, ez meg ennek a hangja, tehát hogy szerintem ez még személyesebbé és megragadhatóbbá, megfoghatóbbá teszi. Tehát a Gyula által elmondottakon kívül talán még ez is személyesebb közelségbe hozza. Igen, biztos, hogy ez nagyon jó, mert ugye, ahogy az előbb Gyula is mondta, hogy az lenne a feladatunk, hogy egy picit kilépjünk a templom falai közül, és
körbeadjuk az örömhírt, a karácsony, a szeretet, Jézus születésének ünnepét, és ez erre például rettentően alkalmas. Maradt-e benned a felkészülés során, Ági, olyan élmény, ami neked nagyon tetszett, vagy neked nagyon jó volt, és azt mondod, hogy hű, ha már ennyi, akkor is már nekem megérte. Igen, tehát ugye én azt mondtam, hogy irodalommal foglalkozom. Ugye van egy irodalmi kör, amit vezetek, én ott az embereket jól ismerem, és onnét is kértünk fel szereplőket. Viszont voltak itt olyanok is, akikkel én nem dolgoztam még együtt, mert mondjuk a katolikus közösségnek a tagjai közül kerültek ki, és én az ő képességeiket, hozzáállásukat olyan formán még nem ismertem, mint ahogy most egy picit belátást nyertem az ő hozzáállásukba. És itt a stúdióban igen, voltak olyan megdöbbentő pillanatok, hogy nem is gondoltam, hogy ez ilyen jól fog sikerülni, és hogy milyen jó ez a párosítás, milyen jól szól ez együtt, milyen jól ellenpontozzák egymást ezek a hangok. Tehát, hogy ezek az élmények nagyon-nagyon pozitívak, és jó, hogy megtörténtek. Igen, ha engem kérdeztél volna, mint én is leszek ebbe szereplő, én ugyanezt mondtam volna, hogy voltak olyan pillanatok, amikor annyira jó volt látni a fiatal hangot és a kicsit tapasztaltabbat, és azért van, ugye nálad az irodalmi körbe azért sokan szerepelnek az itt lévők közül, és volt olyan, akinek ilyen nagyon profi módon gyakorlatilag ment, és volt olyan, akit egy picit azért segíteni kellett. És ez is egy összetartó dolog lesz, és ez is talán a karácsony, a szeretetnek az üzenete. Körülbelül ennyi fért bele a műsorunkba, nagyon szépen köszönjük Somos Gyulá festőművésznek és Obrácz Nagy Ágnesnek, hogy itt voltak velünk, és elmondták, hogy a következő 4 hétben mire is számíthatunk, illetve, hogy miben más a karácsonyi játék, mint egy hagyományos pásztorjáték, és azt gondolom, hogy mindenkit nagy-nagy szeretettel hívunk és várunk ide a rádiókészülékek elé az elkövetkezendő 4 hétben. Hallgatjuk meg ezt zenei betétekkel. Itt az elején megbeszéltük, hogy nem soroljuk fel a 20 nevet, mert annyira kitölteni a műsoridőt, hogy nem, de szeretném megköszönni a szereplőknek, hogy ebben részt vettek, és a hallgatóknak, hogy meghallgatják, és a jelenlévőknek, hogy itt voltak. Áldásos, békés karácsonyt kívánok nektek is, és a hallgatóknak is. Rövidesen kezdődik az emberek közé utcára vitt misztériumjáték. Az első szín József názáreti otthonát és az ácsműhelyt idézi fel. Egy hívő épp erre jár, és a díszlet előtt keresztet vetve megáll, majd imába merül. Üdvözl légy, Mária, malasztal teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Akit te szent szűz a Szentlélektől fogantál, az Atya elküldte Gábrielt, vinne hírt te néked. Isten szent lelke áthatolt, áttetsző léteden, hogy szép szíved alatt emberré legyen. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk szent fiathoz, Jézus Krisztushoz. Hogy tiszták és áttetszők lehessünk, mint világos üveg. Fényedet ne nyeljük el, és ne törjük meg. Jobbról egy hitetlen fiatalember érkezik csukott szemmel, fején fülhallgatóval. Merre tartasz, fiatal barátom? Amerre a lábam. Unalmas az élet itt, kedvem semmiben sem találom. Akkor hát tarts velem, búval s borúval bélelt barátom. Im betlehemes játékot játszanak, Jézus születését idézve fel. Ugyan már, haver, a mese engem már rég nem érdekel. Nem mese ez, de igaz történet. Nézd, itt jön Mária, kinek szűz méhében az ige testé lett. Ez a gyönyörű lány valóban vonzza a szemem, de inkább lennék kettesben vele, hogy Isten szerepébe, ki teherbe ejti, magam én éljem vele. Gyere csak, barátom,
Mocskos lelkedre ráfér a mosoda, látom. Nézd csak Szent Józsefet, ki Isten fiának nevelője lett. Látom a szegény ördögöt. Jól elbánt vele egy fiatal bakkecske, jókora szarvakat növesztve rajta. Próbáltad már más szemmel nézni a világot? Például nem a csődör szemivel? Ti bolondok! Csak nem hiszitek el, hogy valaki szűzen szüli meg fiát? Ha nem látnám, én el nem hinném, hogy ennyire naív a keresztény világ. Mi tudjuk, kinek hittünk, hitetlen barátom. De hitetek szemben áll a természet törvényeivel. Isten alkotta azokat, s hol kívánja, ott függeszti fel. Én mégis úgy hiszem, József eszelte ki ezt a szép mesét, hogy nevetség tárgya belőle ne váljék. Igen, ha Jézushoz nem jönnek bölcsek napkeletről, s 30 évesen nem tesz sok csodát, majd nem támad föl, legyőzve a halált, mi is így gondolnánk. Nem kezdek vitát. De emlékezne rá bárki is az ezredeken át? Mi bizonyítja ezt a sok csodát? Csak régi írások poros tömjénye kábít. A múltba nyúlni vissza csodáért távolról sem kell. Mária és Jézus napjainkig sokaknak sokfelé megjelent. Egy csodák hitelét igazolandó számos tanú akad, mert a mi hitünk nem poros tekercs, de élő virág, melyen mindig új bimbó fakad. Miért hinnék nekik? Miért ne hinnél? Elbizakodott, s vaksi vagy. Ha azt hiszed, csak addig terjed a világ, míg szemed világa elvilágít. Barátom, a vak is azt mondta, hiszem, ha látom. Te miért lennél őnála különb? A vak szíve a dolgok mögé belát, s a süket is hamarabb hallja a némát, mint te, vájtfülű barátom, ki csak a hangokra figyelsz. Ő hallja az égi zenét. Figyeljél, barátom, kezdődik a játék. Amott jó az angyal, szinte már világít. Kutya legyek, s legyet egyek, ha ez nem egy földön kívüli. Vajon mit akarhat? Üdvözlégy, Mária! Isten kertjének legkedvesebb virága. Hajnali harmat, hűs, áttetsző patak. Hogy hízeleg neki a bitang? Vajon hol hagyta az úszó csészaaljat? Nekem Gábor a nevem. Ne félj! Az égből küldött, aki van, te hozzád. Ki mindnyájunknak anyja leszel a gyermek révén, ki méhedben fogan. A fiút Jézusnak nevezzed el. Mondd, ez miként lészen, hisz férfit közelről nem ismerek. A magasságbeli árnyéka terül föléd, s takar be téged. A Szentlélek ereje száll le rád, s ülteti el te benned magát, hogy megalkossa véred a testet, melyre már régóta vár a világ. Az üdvösség hozóját te hozod világra, mert kegyelmet találtál az Úr előtt. Íme az Úrnak szolgáló leánya, legyen nekem a te igéd szerint. Templom épül majd a hely fölött, hol szavamat szívedbe vésted. Ha itt lesz az ideje, eljövök megint. Hát ez történt Názáretben. Komám, még azt sem tudjuk, Jézus születésének idején létezette e hely egyáltalán. Csak szent irataitok beszélnek róla. Tévedsz, barátom. Régészeti leletek bizonyítják Názáret meglétét már a kőkor óta.
A hagyomány szerint Mária lakása fölé templom s kolostor épült. Mit többször építettek át, de a régészek barlangra bukkantak itt a legrégebbi alapok alatt, mely a barlang falán talált föliratok szerint a korai keresztény üldözések idején egy bizonyos Konon vértanú kápolnája lett. Ez semmit nem bizonyít. De meglepő módon összecseng a vértanú aktáival, melyet a római hatóság a kihallgatások alapján jegyzőkönyvbe vett. Itt azt vallja Konon, hogy Krisztus rokonságából való, s Názáret városában született. És az oltárlapon evésést találták, és itt megdobban az embernek szíve. Verbum caro hic factum est. Itt lett testé az ige. Nézd! Mária most belép a házba, s Józsefet egy székben horkolni látja. Mária oda megy a székhez. Egyik kezében gyöngyvirág, a másikkal végig simítja az alvó homlokát, mire József fölébred. Különös álomban volt részem az ebéd utáni ejtőzés alatt. Egy szárnyas lény székemhez lépett, s azt mondta rólad, hogy méhedben gyenge rügy fakad. De ne féljek magamhoz venni, jegyesem, mert a kis termés, mely a benned nyíló virágból lészen, az Istentől való. Rémfurcsákat álmodik az ember. Mit gondolsz? Ez valamit jelent? Ó, mély tapintatos ő, hogy nem nekem kellett a furcsa hírt közölni véled. Mondd, miről beszélsz te most? Az angyal, kit Gábornak hívnak, a barlangszobában meglátogatott. De ez nem álmomban történt, mint nálad. Megtudtam tőle, hogy áldott az állapot, melyben mostantól vagyok, s hogy Isten ültette el bennem azt a kis magot, melyből a megváltás fája sarjad ki majd. S eliliomat adta ő nekem, mely felénk nem terem sehol. A virágok fehér cseppekként függenek rajta, mint harmat a völgyek ölén ülő füveken. Álmom a bizonyság, hogy igazat beszélsz, s a virág, milyet eleddig sohasem láttam. De ismerlek is téged, mint a tenyerem. Nyílt tekinteted nem tud, s nem is akar hazudni nekem. Nem csodálom, hogy téged választott magának a magasságbeli. Szavaid mögött némi csalódást érzek. Attól még, hogy Isten erre engem méltatott, én tiéd vagyok, s mi ketten, sőt rövidesen 3 vagyunk az övé. Én már elfogadtam szép feladatot. Kívánsz-e vélem tartani, s földi nevelője lenni a gyermeknek, ki nékünk adatott? Isten nekem más utat nem hagyott, mit őszinte, szerető szívvel követni tudnék, de szoknom kell még a gondolatot, s hangolni magam a nagy feladatra, melyet most én is elfogadok. Az előző részben Názáretbe vitt minket a játék, hol az angyali üdvözlet eseményét szemlélve 2 fiatalember, egy hívő és hitetlen dialógusának tanúi lehettünk. Jézus szűztől való születését és Názáret múltját taglalta a vita. Most, hogy visszatérünk a názáreti házhoz, Mária már szemlátomást várandós anyuka, mit hívő barátunk meg is jegyez. Csak néhány hónap telt el, s Mária már szép gömbölyű ara. Bizonyára a furfangos ufó az oka. József, most egy kis ideig nem látjuk egymást. Búcsúzom. Ha elmész Erzsébethez, jól teszed. Majd segít neked az idősebb, tapasztalt rokon. Ő is most várja első gyermekét, de anyámként szeret. Segítjük egymást, így a szép, s megbeszéljük majd az Úr kegyét, amelyre minket méltatott. Mi vele megesett, ugyancsak nagy titok, gyermekáldás így időskorban. Isten meghallgatta őt. De férje nem beszél, némává lett, ki tudja miért, a templomban tett szolgálata óta.
Ezt meg kell magyaráznom, barátom, neked, mert úgy hiszem, te benned a biblikus ismeret csekély. Komám, mit gondolsz rólam? Egyetemi történész hallgató vagyok. Akkor hallgass hát ide. Lukácsnál olvasod, Zakariásnak, ki papi családból származott, szolgálata közben a szentek szentjében megjelent egy angyal, és olyan hírt hozott, hogy felesége öreg korára fiút szül neki. De azt hitte, ezt el nem hiheti. Ezért némossággal verte meg az Úr. Csak mikor már megszületett a gyermek, s nevet kellett adni ő neki, oldotta meg nyelvén a hurkot, a magasságbeli. Ekkor fennhangon mondta ki, János legyen az ő neve, ki az Úr útját egyengeti. A játék megy tovább, hogy meghallgassuk József Máriától való búcsúját, kirokonát, Erzsébetet indul segíteni. Kedvesem, adnék melléd valakit, hogy az úton bajod ne essék. Félt a szívem. Ne félj, az Úr vigyázz reám, s arra mi övé, mit első örömnek ő nekünk adott. Segédedre neked van szükséged nagyobb. Ég veled, fehér liliom. Ég veled, hű társam, s támaszom. Mária egy szamár hátán ülve útnak indul. Mielőtt megérkezne, leszáll a csacsiról és köszönti Erzsébetet, ki éves kapu alatt állva karját ölelésre tárja az érkező felé. Istennek áldása legyen te rajtad. Áldott vagy te az asszonyok között, s áldott a te méhednek gyümölcse, mi te benned sarjadt. Különös érzés lepett meg szavaid alatt. Méhemben szinte újjongott a gyermek, és mielőtt szólhattam volna véled, ő már köszöntött téged, s őt is, ki szíved alatt növekszik csendben, mint ágon a gyümölcs. Tudom, ismersz engem, és szíved szeret. Gyermekem az Úré, érkezését nekem egy angyal jelentette meg. Hát ezt jelenti, fiam, öröme bennem, mi átvilágít rajtam, és sugárba vonja törékeny alakod. Vagy fiad világít által te rajtad, mint fény ragyogja át a tiszta üveget? Ó, miként lehet, hogy Uramnak anyja jő én hozzám, ki lányom lehetne a korunk szerint? Hugom, kerülj a házunkba beljebb. A két fiatalember ismét disputába kezd. Az emberiség történetének nem csak kezdete, de vége is lészen. No nézd csak, új varjú proféta támadt. Talán a világ végét hirdeted? A kezdet és vég közötti pont Jézus születése, mely sorsunknak titkos fordulója lett. E játék megmutatja most neked, hogy a különös dolog hol s miként esett. Csodás történeted csak merő fikció, ha nem tálalsz föl nekünk kőkemény tényeket. Különben azt találom hinni, hogy szárnyas képzelet játszik csak veled, s a többiekkel, kik időről időre fölböfögik e szakállas mesét, s nem szégyellenek máig kérőzni rajta. Nem volt még elég? A születés pontos dátumát valóban nem hagyták ránk a szentatyák. Hát innen naptárújító őseink évekre rugó durva tévedése.
Nem titok továbbá, hogy karácsonyunk a 4. század kezdete óta foglalja el e napon helyét. De tudunk néhány fontos tényt, mi támpontunk lehet. Tudjuk például, hogy Heródes király idején történt az eset. Tény továbbá az is, hogy Betlehem városában született urunk. Augustus császár népszámlálást rendelt el a zsidók között, mint tudod, melynek lebonyolításáért Szíria helytartója Quirinius felelt. Hát épp itt a küszöb, melyben megbotlik lábad, s orrod bevered. Quirinius számlálása nem esett Heródes éveire, ki szent írataitok szerint ekkor uralkodott. Josephus Flavius zsidó történetíró tanúsága szerint csak Nagy Heródes halála után rendeltek el, s hajtottak végre ilyet a zsidók között. Mondd, te miért hiszel inkább a ma hazug Flaviusnak, és miért furdal Lukács állítása kapcsán a gyanú? Talán mert ő, a keresztény, az egyetlen közvetlen tanú? Hogy lehűljön benned a fölfortyant velő, halld, közvetett bizonyítékok egész sora került az ügyben elő. Szájtátva hallgatom fényes érvelésed. Ankarában kétnyelvű föliratot találtak. Ebből magától Augustustól értesülhetsz róla, hogy uralkodása alatt 3 ízben rendelt el ő cenzust, és azt is, hogy mikor. Josephus csak az utolsót említi meg. Ekkor Heródes, a nagy gaz már valóban Hádészban piheg. A tények előtt meghajtom fejem, de hogy nyugtott tőlem ne legyen, tovább csípnek kérdéseim, mint meg annyi bolha. Kérlek, most azt mondd meg nekem, hogy saját lakóhelyén miért nem tudták összeírni az ártatlan népet, ha jött a harács, s várandós nejét miért cipelte magával barátunk, az ács. Ulpianus tudósít minket a római adóügyekről, és említ egy rendeletet, mely számodra érdekes lehet. Ha valakinek földbirtoka egy másik község területén fekszik, neki nyilatkozatot ott kell tennie. Tőle tudjuk továbbá, hogy a férjezett asszony férje oldalán volt köteles megjelenni. Lám, Lukács hitelét maguk a római előírások igazolják neked. De megtudunk-e ebből valamit? Kétségtelen. Józsefnek Betlehemben birtoka kellett, hogy legyen. És valóban, Eusebius, az egyháztörténész számol be róla, hogy Jézus rokonainak Dioklecianus uralkodása idején Betlehemben még földbirtoka van. Ugyanolyan. E száraz tények a fő kérdésben nem szoroznak s osztanak. Ha volna Isten, fiát nem hagyná földi nő által születni meg, vértől nedvesen a világba bukni, s porba fingó gyermekként évekig tétlenül keringeni a tejút alatt. A józan ész mond ellente neked, s mindazoknak, kik itt benépesítik ezt az ünnepet. Annak már több mint 1000 éve, hogy valaki, egy bizonyos Markion, Szinopiban volt hajókereskedése, hasonló gondolattal állt elő. Azt tanította, hogy Jézus felnőttként lépett a világba be, s teste csak látszat volt körötte. De már Tertullianus, a hitvédő jogász vitatkozott vele. Levéltári tényekkel válaszolt az üres spekulációra. Akkor még bárki számára hozzáférhető római jegyzőkönyvek bizonyították, mit Lukács a népszámlálásról könyvébe bevett. Noha a megtestesülés, ez a nagy csoda, soha nem lesz bizonyítható, de cáfolni sem sikerülhet soha. De tudjuk-e végül, hogy mikor született a ti balga istenetek, ki értünk szenvedni akart? Természetesen. Valamikor Krisztus előtt 8-ban, hisz ekkor volt a cenzus, mit Lukács említett. S ha a számot most szépen lefekteted, mint anya gyermekét, megkapod a végtelen jelét, melynek közepén ott van a kereszt. De nézd, itt látjuk már Józsefet s Máriát az úton, mely Betlehembe vezet az erdőkön át. Csak szólj egy szót, kedvesem, s megpihenünk itt a fák tövén, hol páfrány üldögél kövek közt csendesen. Bizony elfáradtál a hosszú út alatt. A kegyetlen római határozat nem gondolám veled, ki édes terhet cipelsz szép szíved alatt. Imádkozzunk. Kérjük az Urat, hogy szülésed ideje ne útközben érjen el. Ne aggódj miattunk, az ő tenyerére helyezzed magad, hol minden teremtmény békéjére lel. A rómaiak még több bőrt kívánnak lenyúzni rólunk, s ha nincs bőr, hát húst. Heródes, a császár nagy kutyája, nekünk védelmet nem ad. Inkább lesi a csontokat, mi belőlünk ott marad neki. Már megint zúgolódsz életem párja. Jól van ez így, hidd el, míg Isten engedi.
Az a kis földdarab, mi vékony, mint a részpénz, s a rajta álló picike épület, mi Betlehemben családunké még, nekik elég ok lesz. Látom, hogy elhordhatatlan terhekkel rakják meg görbe hátunk. Nézd, ez a fiatal csacsi is nehezen cipeli terhemet. Az Úr mégis erőt ad neki. Induljunk tovább. Hosszú ez az út még. Azon már hamar túl leszünk. Hála Isten kegyelmének, ki ránk bízta fiát. Bizonyára célja van vele, hogy Betlehembe hívja őt velünk. Talán ő, kit szíved alatt hordasz, lesz majd a messiás király? Nem róla mondják, hogy Betlehem lesz szülőhelye? Fölfogni sem merem. Mit az angyal nyilván nem említett, ne firtassa azt tekinteted, mely a láthatár peremén megreked. Inkább siessünk az esemény elé, hadd bomoljon ki az időben, mi még előlünk rejtve van. A második részben Mária és Erzsébet találkozását mutatta be a játék, melyet a két fiatalember a születés titkáról folytatott disputája követett. Majd elindulni láttuk Betlehembe párjával Józsefet, hogy hallgassuk őket a hosszú út alatt. Most megérkeznek a birtokra, hol József népes rokonsága a házban magának már szállást készített. Adjon Isten nektek, testvérek, szép napot! Szebbet, mint a mai. Tudtok nekünk a házban csöpp helyet szorítani? József, tekints körül. Én téged el nem küldelek. Maradhatsz, ha találtok a földön még helyet. Itt szinte nincs már levegő, s nejem ideje bármikor itt lehet. Inkább kimennénk a barlang istállóba. Ott lesz a tömegtől nyugalomban ő, ki szemérmét féltve óvja. Jó lesz nekünk az állatok között. Gondod ne legyen reánk. Talán igazad van. Menjetek és foglaljátok el a választott helyet, de tudod, a barlanglakásban hideg van ám. József és Mária átmennek a barlangba. Az ökör mellé kötik a csacsit is, és egy lócára telepednek. Nagyon jó itt nekünk. Csend van és nyugalom, meg tiszta levegő, s az állatok lehellete meleg felhőbe von. Jobb szállást akarva sem lelhettél volna, Józsefem. Tudom, vigasztalásul mondod ezt nekem. Csak az igaz, hogy jobb, mint odabent. Megyek, hozok egy tiszta lepedőt, s a kútról friss vizet merek. Gábor arkangyal harsonát fúj a hegyi legelőn. A nyája törző, szendergő pásztorok rémülten felriadnak. Meneküljünk! Fusson! Ki merre lát? És a nyájjal mi lesz? Itt a végítélet! Összeomlik a világ! A nyáj miattam szét nem széled. Gábor arkangyal így szólítja meg a pásztorok hadát. Ne féljetek! Rettegni csak annak van oka ma, kinek szíve sötét verem, és nincsen rajta ablak. Örömhírt hirdetek ti néktek. Igen, örömhírt. Ne szaladjatok el! Az Úr hatalmas angyala érkezett hozzátok. Kit, hogy tanuljak tőle, én kísértem el. Ugye mindenki figyel? Megszületett a népek pásztora. Siessetek Dávid városába, hol egy jászolban fekvő kisdedre leltek. Ez lesz néktek a jel.
Nagy öröm várott irátok, látni a világot megváltó csodát, egy pici babát az ökör és a csacsi között, a világ világosságát, a fényt, mely rózsás húsba öltözött. Induljunk már Betlehembe, szájtáti népség. Ideje fölkerekedni. A gyermeket még keresni kell. Te világ lustája, figyelj, mert büdös szádban megalszik a tej. Hé, kis szárnyas manó, ügyelj a nyájra, úgy én is mehetek, mert oldalam fölötté furdalja ám a pásztoremberek kíváncsisága. Maradok, hogy te is lássad a még csöpnyi királyt. A báránykákkal eljátszom addig én itt, míg Isten báránya fogad titeket. A pásztorok már közelednek, s fény jelzi útjuk végét, hol József áll gyertyával a barlang előtt. Fényt látok pislákolni ott. Hát menjünk közelebb. Adjon Isten, bátyám, szép napot neked. Nektek is, pásztor. Egy gyermeket keresünk, ki szalma közt jászolban hever. Kerüljetek akkor a barlanghoz jó szívvel közel. Mária karjában tartja a gyermeket, ki előtt a közelebb lépő pásztorok hódolattal letérdelnek. Üdvözlégy népek pásztora, eljöttünk hozzád, hogy hódoljunk neked. Ó, boldog asszony, halljad, mint esett. Egy angyal szállt fölénk a mező közepén, és hírül adta ott, hogy megváltunk, közénk lejött. Itt vagy, ó, pásztor, ki el nem hagyja nyáját, de kövérmezőkre vezeti, harapni, zsenge, harmatos füvet. Betlehembe menjünk, mondta a szép, szárnyas követ, hol egy istállóban jászolnak szalmáján találjuk a nagy ígéretet, ki méhedet megnyitván a világba lépett. Üres a szó, szükségtek mire van épp? Odadom ködmenöm, mi príma takaró. Köszönjük nektek a látogatást, s a meleg holmit. Szívembe véstem a szót mind, mi elhangzott te helyt. Isten veletek, a szívem titeket sohasem felejt. Ó, Jézus, szűzen született, szép rózsaszál. Két lelkem hideg jászolban, szalmán talál. Ó, Jézusom, szent jegyesem, nyugodjál meleg szívemen, én kedvesem. A két fiatalember ismét párbeszédbe kezd. Már nem sürgeti őket Róma. A gyermekkel utazni nehéz, ezért itt maradtak a számlálás után, s hogy elment a zajos rokonság, a házba költöznek be ők. Örülnek, hogy Jeruzsálem s a templom közel, mert mint rövidesen látod, a születést követő 40. napon elindulnak, hogy bemutassák gyermeküket az Úrnak.
ahogy a mózesi törvény írja ezt elő. Szegény gyerek, alig egy hónapos, s már templomba cipelik a jámbor szülék. Áldozati ajándékgyanánt visznek még magukkal egy pár gerlicét. Nézed az öreget, ki ott botorkál a lépcsők tetején, a rácsba fogózva. Simeon a neve, s ígéretet kapott az Úrtól, hogy szemét a halál addig nem zárja le, míg nem látta vele a messiás királyt. Simeon odalép Máriához, és karjába veszi a gyermeket. Uram, szolgádat immár elbocsájthatod, mert látta üdvösségedet szemem, melyet szíved a népek számára készített. Íme a pogányok világossága, s Izrael dicsősége ragyog karomban a város felett. Lássad, Jeruzsálem, ismerd fel őt. Sokak romlására és sokak föltámadására lesz majdan fiad. Jel lesz ő, amelynek sokan ellene mondanak, s a te lelkedet is törsebzi fel. Sokak titkos gondolatáról hull le a lepel. Nézd, ott közeledik a 84 éves Anna, Fánuel leánya, a templomban lakó prófétanő. Halljuk, ő mit ad elő? Az Úr lelke szólt az imént nékem, hogy lépjek te hozzád, mert karodba pihen a népek öröme. Amíg csak élek, boldogan hirdetem, hogy láthatta már szemem a várva várt királyt. Miről beszélnek el ráncos öregek, és mindezt honnan veszik? Nem hallottál még a prófétákról, kik Isten kegyelméből a jövőbe látnak? Tán nem tudod, hogy őket isszák vagy eszik? Ugyan, ki hisz két rozzant öregnek, ki fél lábbal már a sírban topog? A 3 királyok, az már döfi? Az már igen, pompa, gazdagság, presztízs, de az meg mese, őket meg én nem hiszem. Az előző részben Betlehembe vitt minket a játék, hol a Szent Család az istállóban talált helyet. Tanúi voltunk a nagy fénynek, melyet a pásztoroknak a pusztában angyal hirdetett. A pásztornép elindult, hogy meglássa a világ urát, s hódoljon neki. A 2 fiatalember Jézus templomi bemutatását, valamint Simeon s Anna próféta asszony jövendőlését szemlélve érvelt és mérlegelt. S lám, a hit védője már a közelgő bölcsekre mutat. Nézd ott te 3 különös ruhába burkolt alakot. Talán cigányok? A 3 bölcset látod, a csillagjósokat, kik a távoli Babilóniából tettek meg ide hosszú utat. Akarod mondani a 3 királyokat? Nem királyok ők, csak a népi képzelet ültetett koronát fejükre. Inkább csak követek. Gyere, ne fárasz! Miért is jönnek követ megkeresni egy szegény, ismeretlen pólyást? Úgy hiszem, eszedet vette a dajkamese. Ők nem tudják, kit keresnek. Jobban mondva, úgy hiszik, királyi sarjat. Ezért is baktatnak Jeruzsálembe be. Heródes udvarában gyanítva a csöpnyi hatalmast. A sok ajándék náluk a hódolat jele. Majd pont Babilon hódol a zsidók előtt, kiknek tarkóján már gyakran nyugodott sarus patája. A győztes nem hódol annak, ki alatta hever. A józan ész már nem veszi be a vándorló csillagról szóló tanmesét, haver. Pedig épp a csillag az, mely cáfolhatatlan történelmi tény, s mi érdekes, hogy épp Krisztus előtt 8-ban jelent meg egy csillag a világ egén. Ezt honnan veszed? Mi a bizonyság rája? Egy az Eufrátesz melletti ősi csillagvizsgálóban talált régi agyagtábla, mely 2000 évnél is öregebb. Kiböknéd valahára, hogy ezen mi áll? A Krisztus előtti 8-ban, de főleg 7-ben várható csodás konjunkció. A Jupiter és a Szaturnusz bolygók a halak jegyében való fényes találkozása. De mi közelhez gyermek istenednek? Ezt fejtsd ki nekem. A Jupiter a királycsillag, a világ urának jele. A Szaturnusz pedig a zsidók csillaga. Együttállásuk a Jupiter saját házában zsidó királyt jelent, mely a Szaturnusz első hajnali megjelenésekor egy anyaméhen át a világba lép. Így tudta ezt a kornak művelt embere. De ha ez nem volna elég, találtak még égírásos táblát, amely a szíriai tartományban nagy király föllépését jövendöli meg, miután lejátszódnak az égi jelek. Akkor igazság, béke
és barátság lesz minden helyen, és a király minden népe közt boldogság terem. Ó, persze, az oroszlán és a bárányki együtt békében hever. De ha elindultak is a bölcsek, miként találták meg az égi gyermeket? Nézd, Heródes udvarában fogadják őket. A gonosz királyt szinte rázza a hideg. Mi áradban vagytok, babiloni papok? Békét vagy háborút üzen uratok nekem? Hódolni jöttünk az új király előtt, kinek csillagát fölkelni láttuk a nyugati égen. Ha a nap előtt kelsz, te is láthatod-e pazar ragyogást? Hol van, ó király, a gyermeked? Ki uralkodni fog teremtett világunk felett? A gyermekem? Az udvari bolond szól közbe. Megölette őket, mind a hármat, mert trónjára törtek a hálátlanok. Trónörökös nálunk sajnos nem találtok. Kiről ti beszéltek, talán a messiás király? Kire epedve vár a nép, s kit prófétáink nekünk már rég megígértek. Szaladj, bolond, teremjen itt a főpap, s írástudók hadak utassa ki a messiásnak, hol kell születnie. Mert elmennék én is, hogy hódoljak neki. Mikor is kelt fel először az a csillag? Talán segíthetek, ha feltűnésének pontos idejét tudom. Kicsit gyengén hall már a fülem, ezért közel hajoljon ki kürtön át üzen. A bölcsek egyike közel hajol, s a hallókürtbe súg. Máté nem írja, de a betlehemi vérfürdőre adott parancsból tudjuk, mi választ hallhatott füle. Vajon miért? Jézusnak a bölcsek látogatásának idején már vagy másfél évesnek kellett lennie, hiszen Heródes a gyermekeket 2 éves korig ölette meg. Nézd, itt érkezik a főpap. Mondd, kérdésemre mi választ leltetek? Kiderítetted a születés helyét? Mikeás próféta szavai szerint a júdeai Betlehem, hol világra kell Urunknak jönnie. Ennyi nekünk elég. E hely szomszédságunkban van, igen közel. 8 kilométer az út Hebron felé, ha déli irányban indultok el. Én most nem tartok veletek, de a visszaúton térjetek be hozzám, s mondjátok el nekem, hol, s miként leltétek fel őt. Házát miről ismerni meg? Mert nem késlekedhetem soká, hogy tiszteletemet őnála én is megtegyem. Miként kívánod, úgy lesz, ó király. Béke legyen veled. Bölcseink megfordulnak, s elindulnak a csillag felé. A bolygópár napnyugta után délnyugat irányba állt az égen. Ha tehát a bölcsek késő délután a Jaffai kapun át kiléptek, a Jeruzsálemből Betlehembe vezető út végén láthatták meg a királycsillagot. Mint világító lámpás ragyogott előttük, és ők feléje mentek. Mikor az út elfordult, a csillag tőlük jobb kéz felől a régi Betlehem fölött megállt. Mi badarbeszéd? A csillag nem áll meg, vagy lába van talán, hogy útközben pihenjen? Egy csillag megállása annyit jelent csupán, hogy egy bolygó a háttér álló csillagai előtt mozdulatlan helyzetet talál. Csak olyan mozgást végez, amely tekinteted irányával rokon. Ez több, mint érdekes. A csillag megállása nem lepte meg őket. Tudták, hogy megáll majd, és azt is, hogy mikor. Ez miként lehet? Ennek idejét előre kiszámították, és ők éppen Betlehembe értek, mire megesett. Innen tudjuk, hogy bölcseink Krisztus előtt 7-ben, november 12-én jártak ott. De hogy Jézusra miként találtak, az máig titok. József a bizonytalanul forgolódó bölcsek elé siet. Messziről jött vándor idegenek. Látom, nem otthonotok táj. Mondjátok, szolgálatotokra miben lehetek? Egy gyermek után eredt a lábunk, ki itt tavaly március havában, s a halak jegyében látta meg a napot. E hónapban akkor 2 gyermek született. Bizonyára a kislányt keresitek, kinek szülei gazdag, jómódú népek. Ő a település túlvégén örvendeztette meg jöttével apját, az udvari Péket. E házban pedig egy fiú született nekünk. Őt jöttünk látni, ó boldog apa.
Fiad, a világ ura lesz valaha. Gonosz tréfa ez, azt hiszem. Nem vagytok ti komédiás vándorszínészek? Nem, erre fiad csillaga a tanú, mely itt ragyog fejünk felett, s melyet mi közel egy éve már, hogy beszédes képpel élve kergetünk. Én tudom ugyan, hogy gyermekünk nem akárki borja, de titkolom, mert kinevet a csorda. A népek erre nem mind jámborak. De ti honnan tudjátok, mit elhinni, magam is alig merek, nemhogy szólni róla? Tudod, a csillagok járásos kelése oly titkos beszéd, mely nékünk, csillagászoknak nyíltan hirdeti, mit istenetek a gyermekről nékünk tudni engedett. Azért jöttünk, hogy hódoljunk neki. Kerüljetek beljebb, ó jámbortudósok! Nincsenek házunknál jó borok, de kis tej és frissen sült kenyér azért akad. Előbb a gyermeket mutasd meg nekünk, hogy átadjuk neki az ajándékokat. Kikkel beszélsz odakint, szívem? 3 bölcset hozott hozzánk egy csillag, melyben csodás dolgokat olvastak ők Jézusunk felől, ki karodon pihen. De halld, mit mondanak ők. Isten hozott mi nálunk titeket. A bölcsek egyenként térdet hajtva szólítják meg a várva várt királyt. Ó, gyermek, fölséges királya a létező világnak! Fogadd el tőlem el áda aranyat, mint királyi hatalmad jelét, mely megillet téged. Áldjon meg, gyermek, az ég, ki hatalmas főpapként népeid vezérled, és fogadd a csomag tömjént el kezemből, mely főpapi rangodnak kijár. Ó hatalmas uralkodó, az ajándék jelentése, mit én hoztam néked, előttem is titok. Vedd magadhoz e tégeinyi mirhát, mely a holtak testének drága kenete. Mögötte olyan jelentést gyanítok, miszerint hatalmad a holtak fölé is kiterjesztni bírnád. Nézd, az éjszaka leszállt. Egy angyal jön a házhoz, s csendesen belép. Jézus atyának üzenetét hozza. A bölcsek más úton térjenek országukba meg, József pedig vegye a gyermeket, s anyját, s fusson Egyiptomba. A folytatást ki gondolja végig otthon önmaga, s Jézus szeretetét vigye szívébe haza, a fa alá, mely szépen földíszítve áll. De a másik fát se feledje senki, amelyen Jézus az életét odaadta, s mely azóta az életnek jele, mert harmadnapra legyőzte a halált. Et resurrexit tertia die. Somos Gyula Karácsonyi Játék című színművéből készült rádiójátékot hallották.